Sziasztok! Üdv újra a csatornán! A mai videóban Hosszú Katinkáról, a magyar úszósport egyik legnagyobb ikonjáról lesz szó. Azokról a dolgokról fogok mesélni, amelyeket talán még a legnagyobb rajongói sem tudnak róla. Hogyan vált egy bajai kislányból a világ egyik legsikeresebb sportolójává, milyen tragédiák formálták, és mi az a hihetetlen edzésmódszer, amellyel eljutott a csúcsra. Maradjatok velem, mert garantálom, hogy néhány történet még titeket is meg fog lepni. Kevesen tudják, de Hosszú Katinka korábban komoly étkezési problémákkal küzdött. Az úszók világában gyakori jelenség ez, hiszen a sportág jellege miatt fontos a megfelelő testalkat és testsúly. A fiatal Katinka is szembesült ezekkel a kihívásokkal, különösen amikor nemzetközi szinten kezdett versenyezni. Az Egyesült Államokban, a Dél-Kaliforniai Egyetemen töltött egyetemi évei alatt különösen nehéz időszakot élt át ebből a szempontból. A nyomás, hogy megfelelő formában legyen, sokszor oda vezetett, hogy nem táplálkozott kiegyensúlyozottan. Túl szigorú diétát követett, ami miatt nem volt elég energiája a csúcsteljesítményhez. Ez az időszak egybeesett pályafutásának egy kevésbé sikeres szakaszával, amikor a londoni olimpián nem sikerült érmet szereznie, annak ellenére, hogy nagy reményekkel indult. A fordulópont akkor következett be, amikor Shane Tusup lett az edzője és későbbi férje. Shane teljesen átalakította Katinka táplálkozási szokásait, és megértette Katinkával, hogy az élsportolók esetében nem az a lényeg, hogy minél kevesebbet egyenek, hanem az, hogy a megfelelő tápanyagokat vigyék be a szervezetükbe. Katinka elkezdett odafigyelni a megfelelő fehérjebevitelre, a komplex szénhidrátokra és a jó minőségű zsírokra. Napi 5-6 alkalommal evett kisebb adagokat, hogy folyamatosan energiával lássa el a szervezetét az intenzív edzésekhez. Ez a táplálkozási forradalom nagyban hozzájárult ahhoz, hogy fizikailag és mentálisan is megerősödött, és hamarosan jöttek is az átütő nemzetközi sikerek. Katinka később több interjúban is beszélt erről a küzdelméről, hogy ezzel is segítsen azoknak a fiatal sportolóknak, akik hasonló problémákkal szembesülnek. Hosszú Katinka edzésmódszerei legendásan kemények és szokatlanok voltak, különösen akkor, amikor még Shane Tusup volt az edzője és a férje. Kevesen tudják, hogy Katinka az edzésein olyan extrém technikákat alkalmazott, amelyek sokszor még a profi úszók körében is szokatlannak számítottak. Egyik ilyen módszer volt az extrém fáradtság mellett végzett úszás, amikor már az izomkimerülés határán is folytatnia kellett az edzést. Shane gyakran olyan edzésprogramot állított össze, amelyben Katinkának először szárazföldi erőnléti gyakorlatokat kellett végeznie, majd rögtön utána már fáradtan kellett a medencébe ugrania és maximális intenzitással úsznia. Ez az úgynevezett fáradásos edzés azt szolgálta, hogy versenyhelyzetben is képes legyen csúcsteljesítményt nyújtani, amikor a teste már kimerült. Egy másik, kevésbé ismert módszerük az volt, hogy Katinka sokszor egyedül edzett a medencében. Mindenki más nélkül, teljes csendben, hogy csak a saját ritmusára és technikájára tudjon koncentrálni. Ezt a módszert a nagy versenyek előtt alkalmazták, hogy mentálisan is felkészítsék őt a versenyhelyzetre. Edzéseinek intenzitása olyan mértékű volt, hogy sajtóhírek szerint napi 8-10 órát is a vízben vagy a konditeremben töltött, ami messze meghaladta a legtöbb élsportoló edzésprogramját. Ez a kíméletlen munkamorál eredményezte azt a hihetetlen állóképességet, amely lehetővé tette számára, hogy egyetlen versenyen akár 7-8 számban is elinduljon, és dobogós helyezést érjen el. Ahogy Katinka maga fogalmazott egy interjúban, nem az számít, ki mennyit edz, hanem az, hogy ki bírja tovább a fájdalmat és a kényelmetlenséget. Hosszú Katinka egyik legkülönlegesebb képessége, hogy hihetetlen változatossággal képes különböző úszásnemekben és távokban versenyezni. Ez a sokoldalúság rendkívül ritka a nemzetközi úszósportban, ahol a legtöbb versenyző egy-két úszásnemre és távra specializálódik. Katinka ezzel szemben a pillangó, mell, gyors és vegyes úszás különböző távjain is világklasszis eredményeket ért el. Ezt a rendkívüli sokoldalúságot már fiatal korában fejleszteni kezdte. Edzői már gyermekkorában felfigyeltek arra, hogy anatómiailag különleges adottságai vannak.
Váll és csípő ízületeinek kivételes hajlékonysága olyan mozgékonyságot biztosít számára, amely lehetővé teszi, hogy minden úszásnemben hatékony technikát alkalmazzon. Ezt az adottságot tudatos munkával fejlesztette tovább, és szisztematikusan dolgozott minden úszásnem technikai finomításán. Katinka szellemi kapacitása és koncentrációs képessége is kiemelkedő. Képes egyazon versenyen belül gyorsan átállni egyik úszásnemről a másikra, ami mentálisan rendkívül megterhelő feladat. Ezt a képességét tökére fejlesztette, ami lehetővé tette számára, hogy egyetlen világkupa állomáson akár 10-12 versenyszámban is elinduljon, és többségükben dobogós helyezést érjen el. Ez a fajta sokoldalúság vezetett ahhoz a becenévhez is, amellyel világszerte illetik, Iron Lady. A név találóan fejezi ki azt a hihetetlen fizikai és mentális állóképességet, amelyet Katinka képvisel. Versenyzői pályafutása során gyakran előfordult, hogy mindössze néhány perc pihenő után már újabb számban állt rajtkőre, és így is világszínvonalú időt úszott. Ez a sokoldalúság tette őt a nemzetközi úszósport egyik legértékesebb és legkülönlegesebb alakjává. Hosszú Katinka nem csak a medencében, hanem az üzleti életben is kiemelkedően sikeres, ami ritka jelenség a magyar sportolók között. Már aktív sportpályafutása alatt elkezdte felépíteni saját márkáját és vállalkozásait, ami hosszú távú gondolkodásról tanúskodik. Kevesen tudják, hogy Katinka létrehozta saját úszóklubját, az Iron Aquatics-et, amely nem csak a versenyúszók felkészítésével foglalkozik, hanem gyerekek számára is kínál úszásoktatást. A klub filozófiája Katinka szemléletét tükrözi. A kemény munka, a kitartás és a precizitás értékeit igyekszik átadni a fiatal generációnak. Emellett saját sportruházati márkája is van, Iron Lady néven, amely úszódresszeket, edzőruhákat és egyéb sportfelszereléseket forgalmaz. Termékeit nem csak Magyarországon, hanem nemzetközi piacokon is értékesíti. Katinka üzleti érzéke abban is megmutatkozik, ahogyan a közösségi médiát használja. Több százezres követőtáborral rendelkezik különböző platformokon, és tudatosan építi személyes márkaidentitását. Rendszeresen együttműködik nagy világmárkákkal, szponzori szerződései vannak sportszergyártókkal, élelmiszeripari cégekkel és luxusmárkákkal is. Emellett Global Champions Swim Series néven saját versenysorozatot is elindított, amely újfajta megközelítést hozott az úszóversenyek világába, látványosabb, nézőbarátabb formátummal. Katinka üzleti sikerének egyik kulcsa az, hogy mindig szem előtt tartotta a hosszú távú terveket. Már akkor elkezdett gondolkodni a sportolói karrier utáni időszakról, amikor pályafutása csúcsán volt. Ez a fajta előrelátás nagyon ritka a sportolók között, és Katinka ebben is példát mutat a fiatal generációnak. Szakmai tudását egyetemi tanulmányai során is bővítette, hiszen az Egyesült Államokban diplomát szerzett, ami szintén hozzájárult üzleti sikereihez. Hosszú Katinka karrierje során számos hihetetlen rekordot állított fel, amelyek közül néhány még a sportrajongók előtt is ismeretlen. Kevésbé ismert rekordja az egyetlen versenyen elnyert pénzdíjak összegéhez kapcsolódik. A világkupa sorozat egyik állomásán Katinka annyi számot nyert meg, hogy az azokért járó pénzdíjak összege meghaladta a $100,000, ami az úszósport történetében példátlan egyéni teljesítmény volt egyetlen hétvége alatt. Rekordjai közé tartozik az is, hogy ő az egyetlen női úszó, aki egyetlen olimpián 3 egyéni aranyérmet szerzett különböző úszásnemekben. Ez a riói olimpián történt, ahol 100 méter hátúszásban, 200 méter pillangó úszásban és 400 méter vegyes úszásban is aranyérmet nyert. Ez a fajta sokoldalúság rendkívül ritka az élsportban, különösen az úszás világában, ahol a specializáció a jellemző. Talán Katinka legkevésbé ismert rekordja a rövidpályás versenyeken szerzett világbajnoki címeinek száma. Több mint 20 alkalommal állt a dobogó legfelső fokán, ami nem csak a magyar, hanem a nemzetközi úszósport történetében is kiemelkedő eredmény. Ezek a rekordok együttesen mutatják, hogy Hosszú Katinka nem csak kivételes tehetségű sportoló, hanem olyan jelenség az úszósportban, akinek teljesítménye és sokoldalúsága valószínűleg még hosszú évekig példátlan marad a sportág történetében. Hosszú Katinka az Egyesült Államokban töltött évei alatt nem csak úszóként, hanem egyetemi hallgatóként is kiemelkedő teljesítményt nyújtott, ami sokak számára ismeretlen tény lehet. A Dél-Kaliforniai Egyetem pszichológia szakán tanult, ahol nem csak beiratkozott a kurzusokra, hanem valóban magas szinten teljesített is.
Ez azért figyelemre méltó, mert az élsport mellett egyetemi tanulmányokat folytatni rendkívüli kihívás, különösen egy idegen országban, idegen nyelven. Katinka azonban ugyanolyan elszántsággal tanult, mint ahogyan edzett. Kevesen tudják, de Katinka szinte végig kitűnő tanulmányi eredményt ért el, és dolgozataival is kitűnt társai közül. Professzora egy alkalommal megjegyezte, hogy Katinka írásbeli munkái olyan alaposak és jól strukturáltak, amilyen precíz a medencében mutatott technikája. Az egyetemi évek alatt nem csak a tanulásra és a sportra kellett összpontosítania, hanem a kulturális különbségekkel is meg kellett birkóznia. Az amerikai egyetemi rendszer jelentősen eltér a magyartól, és a kaliforniai életmód is sok tekintetben más, mint amit otthon megszokott. Ez a fajta alkalmazkodás és kettős helytállás nagyban hozzájárult személyiségének fejlődéséhez. Az egyetemen töltött évek alatt Katinka egy különleges kutatási projektben is részt vett, amely az élsportolók mentális felkészülését és stresszkezelését vizsgálta. Itt saját tapasztalatait is felhasználta, és olyan technikákat sajátított el, amelyeket később a sportkarrierjében is hasznosítani tudott. Ez a tudományos érdeklődés és elmélyülés a sportpszichológiában végül ahhoz vezetett, hogy Katinka nem csak megértette, hanem tudatosan alakította is saját mentális felkészülését. Az egyetemi évek alatt szerzett tudás és tapasztalat később is meghatározó maradt Katinka életében. Amikor létrehozta saját úszóklubját, az Iron Aquatics-et, az edzésprogramok kialakításánál tudatosan épített pszichológiai ismereteire, és nagy hangsúlyt fektetett a sportolók mentális felkészítésére is. Ez a fajta tudományos megközelítés ritka a sportolók körében, és Katinkát különlegessé teszi a sportág történetében. Ez volt a mai videó Hosszú Katinkáról, a magyar sport egyik legnagyobb csillagáról. Remélem, sikerült néhány olyan érdekességet megosztanom, amiről eddig nem hallottatok. Ha tetszett a tartalom, iratkozzatok fel a csatornára, hogy ne maradjatok le a következő videókról sem. És ami most a legfontosabb, írjátok meg a kommentekben, szerintetek mi volt Katinka legmeghatározóbb pillanata a karrierje során. A következő videóban egy újabb legendás személyiségről rántjuk le a leplet, úgyhogy ne felejtsétek, iratkozzatok fel, nyomjatok egy lájkot és kommenteljetek. Köszönöm a figyelmet, hamarosan találkozunk.